földobom a levegőbe, ott szétesik, és újra megfogom, és akkor valami más. József Attila gondolataival köszöntöm kedves vendégeinket, pedagógus kollégákat, diákokat, a Kántor Mihály Általános Iskola és a Nagy Dezső Művelődési Ház szervezésében megvalósuló kistérségi szavaló versenyünkön. Ma van a Magyar Költészet napja. Magyarországon 1964 óta József Attila születésnapján, április 11-én ünnepeljük. A vers harmóniát teremt a rohanó világban, ezért le kell hozzá lassulnunk. Ez a világnak olyan része, ahol nem hamis értékek tobzódnak, ahol az ember számít és érezheti magát valakinek. Igenis, van még a versnek ideje, kell még a vers ma is, hisz a bizonyíték ti vagytok. Ha a versbe fordított energiákat mind összefognánk, ki lehetne fordítani a sarkából a világot. A vers szeretete hungarikum. Kevés hely van a világon, ahol szeretik, tudják, mondják a verset, ahol ilyen költők vannak, mint József Attila, Petőfi Sándor vagy Vörös Sándor. Fontos, hogy a versmondó miként tudja átszűrni magán a gondolatot, az érzelmet, és milyen eszközökkel tudja közvetíteni azokat. Megérteni, elmondani, átadni. E hármas egység nélkül nincs versmondás. Törekedjetek tehát arra, hogy az általatok választott és előadott vers a ti egyéniségeteket tükrözze. Ehhez kívánok nektek sok sikert, szép versmondást, kellemes időtöltést. Mielőtt elkezdenénk a versenyt, engedjétek meg, hogy bemutassam a zsűri tagjait. A zsűri elnöke Szűcs Erika, a Cigányi Tündérkert óvoda intézményvezető asszonya. A zsűri tagjai Juhászné Szemán Melinda a Rég Lányvár iskolából. Szaváné Fábián Ildikó a Tiszakarádi Sándor Erzsébet Általános Iskolából. Pálóciné Horváth Erzsébet a Bodroghalmi Molnár Iskolából. És Nagy Henrietta tanárnő a Cigányi Tanítványi Iskolából. A szavalóverseny témája József Attila volt, így a gyermekektől József Attila verseket hallhatunk ezen a délután. Az első korcsoportban a 3.-4. osztályosok, a második korcsoportban az 5.-6. diákok, és a 3. korcsoportban a 7.-8. évfolyamos tanulók mérhetik össze magukat. Nem is szaporítom tovább a szót, szólítom a színpadra az első korcsoportból az első három versenyzőt a sorszámok alapján, Bányász Bianka, Gyáfás Attila és Szabó Ára. József Attila, altató, lehunja kék szemét az ég, lehunja sok szemét a ház, dunna alatt alszik a rét, aludjál szépen kis Balázs, lábára lehajtja fejét, alszik a bogár, a darázs, vele alszik az ümmögés, aludjál szépen kis Balázs, a villamos is aluszik, s míg szendereg a robogás, álmában csönget egy picit, aludjál szépen kis Balázs, alszik a széken a kabát, szunnyadozik a szakadás, máma már nem hasad tovább, aludjál szépen kis Balázs. Szundít a labda meg a síp, az erdő, a kirándulás, a jó cukorka is aluszik, aludjál szépen kis Balázs. A távolságot, mint üveggolyót megkapod, óriás leszel, csak hunyd le kis szemed, aludjál szépen kis Balázs. Tűzoltó leszel, s katona, vadakat terelő juhász, látod, elalszik a lyuka, aludjál szépen kis Balázs. Kettes sorszáma a Gyárfás Attila következik. József Attila, kertész leszek, kertész leszek, fát nevelek. Kelő nappal én is kelek, nem törődök semmi mással, csak a beoltott virággal. Minden beoltott virágom kedvesem lesz virágáron. Ha csalán lesz, az se bánom, majd igaz lesz a virágom. Tejet iszok és pipázok, jó híremre jól vigyázok, nem ér engem veszedelem, magamat is elültetem.
Kell ez nagyon, igen nagyon, napkeleten, napnyugaton. Ha már elpusztul a világ, legyen a sírjára virág. Hármas sorszámmal Szabó Áron következik. József Attila, kertész leszek. Kertész leszek, fák nevelek. Kellő nappal én is kelek. Nem törődök semmi mással, csak a beoltott virággal. Minden beoltott virágom kedvesem lesz virágáron. Ha csalán lesz, az se bánom. Igaz lesz majd a virágom. Tejet iszok és pipázok. Jó híremre jól vigyázok. Nem ér engem veszedelem, magamat is elültetem. Kell ez nagyon, igen nagyon, napkeleten, napnyugaton. Ha már elpusztul a világ, legyen a sírjára virág. Zsiga Lilla Boglárka, Batta Diana Bíborka és Kristóf Márk jöjjenek a színpadra. József Attila, betlehemi királyok. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk. Lángos csillagát felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis Juhocska mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hát, király nevem, segítsétes Istenem. Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi bén papok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél, benéztünk át kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék kafféle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó. Jöttünk meleg országból, főtt kolbászunk mind elfogyott, fényes csizmánk is megrogyott, hoztunk aranyat hatmarékkal, tömjent egész vasfazékkal, én vagyok a boltizsár, aki szeretsen király. Iró, Piró, Mária, Mária, boldogságos kismola, hulló könnyű zápor állát, alig látja Jézuskáját, a sok pásztor mind muzsikál, meg is kéne szoptatni már. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Ötös sorszámmal Batta Diana Bíborka következik. József Attila, Indiában hol éjjel a vadak. Indiában hol éjjel a vadak, zöld szeme cikkan át a dzsungelen. Mikor dédapa is kicsi volt még, élt egy nagy fejedelem. Parancsot adott, büszkét szigorú. Fogjon mindenki szerszámot, odahol a lomzenére táncot lehet a hold. Épüljön 700 ékes palota. 700 ékes palota közé kincstárat, vasból rakatott, s a napot akarta ráveretni, mint óriás tüzes lakatot. Hiába szörnyedt el a nép, s kérlelték vének és papok, ami égi, ne hozd a földre! A kapupántja kérte a napot. Feszült létre a felhő széléhez, megbillent az, a létre leszakadt. Fogtak sasokat könnyű szekérbe, a hámot szétszették dalos madarak. S míg sürgött írtózva serénkedett a dolgos népek megdöbbenzve, kisült a vetés, kigyúlt a város. Kicsortult a nap lángos özene, mint a zuhatag, fúlta le a tűr. Álva szállott el a fejedelem, s a 700 palota helyét elfoglalta az őserdő egy hűvös éjjelen. Hatos sorszámmal Kristóf Márk következik. József Attila, medvetánc. Fürtös, láncos, táncos nyalka, aj, de szép a kerek talpa, hová vászorogsz vele? Fordulj a szép lány fele, brumma, brumma, brummadza. Híres, drága bunda rajta, gyöngyöt őszig válogatta, fogaimra úgy akadta, kéne ott a dereka, ahol 9 gyerek van. Azért járom ilyen lassul, aki festő, pingálhasson. A feje a nénnek, éppen jó lesz pemszínek, brumma, brumma, brummadza. Kinek kincse van fazékkal, miért a markosnak marékkal, ha nem azzal körömmel, a körmösnek is örömmel, brumma, brumma, brummadza. Szép a rész kerek virága, aki hajt a napvilágra, egy kasznárnak 5 hete, zsebben ült a 2 keze, brumma, brumma, brummadza. Állatnak van ingyen kedve, aki nem áll, az a medve. Ha megfázik a láva, takarodzék deszkába, brumma, brumma, brummadza. Szólítom a színpadra Panalas Mihály Leventét, Horváth Zoltánt, Balogh Mirát és Tudja Biancát.
József Attila, betlehemi királyok. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk! Három király mi vagyunk. Lángos csillag állt felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis juhocska mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hát, király a nevem, segíts, édes Istenem. Isten fia, jó napot, jó napot! Nem vagyunk mi vén papok? Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a féle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó, jöttünk meleg országból. Főtt kolbászunk, mind elfogyott, fényes csizmánk is megrogyott. Hoztunk aranyat, hat marékkal, tömjént, egész vasfazékkal. Én vagyok a boldizsár, aki szerecsen király. Pirul, pirul, Mária, Mária, boldogságos kismama. Hulló könny a záporán át, alig látja Jézuskáját. A sok pásztor mind muzsikál. Meg is kéne szoptatni már. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Nyolcas sorszámmal Horváth Zoltán következik. József Attila, altató. Lehunja kék szemét az ég, lehunja sok szemét a ház. Dunna alatt alszik a rét, aludjál szépen, kis Balázs. Lábára lehajtja fejét, alszik a bogár, a darázs. Belealszik az ümmögés, aludjál szépen, kis Balázs. A villamos is aluszik, s még szendereg a ropogás, álmában csönget egy picit. Aludjál szépen, kis Balázs. Alszik a széken a kabát, szunnyadozik a szakadás. Máma már nem hasad tovább, aludjál szépen, kis Balázs. Szundít a labda, meg a síp, az erdő, a kirándulás. A jó cukor is aluszik, aludjál szépen, kis Balázs. A távolságot, mint üveggolyót megkapod, óriás leszel, csak hunyd le kis szemed, aludjál szépen, kis Balázs. Tűzoltó leszel, s katona, vadakat terelő juhász. Látod? Elalszik, anyuka. Aludjál szépen, kis Balázs. Kilences sorszámmal Tudja Bianca következik. József Attila mama. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig meg-megállva, nyigorgó kosárral lébe, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam, hagyja a dagadt ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra, csak ment és teregetett némán. Nem szidott, nem is nézett élen, s a ruhák fényesen suhogva, kerintek szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő, most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az ég vizében. Tízes sorszámmal Balogh Mira következik. József Attila, mama. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig meg-megállva.
nyikorgó kosárral ölében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagadt ruhát másra, engem vigyen föl a padlásra. Csak ment, és teregetett némán. Nem szidott, nem is nézett én rám, s a ruhák fényesen suhogva, keringtek, szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő, most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítő told az égvizében. A második korcsoport, az 5.-6. osztályos tanulók. Megkérem, hogy jöjjön a színpadra Deák Dóra, Kopasz Blanka és Zsiga. József Attila, születésnapomra. 32 éves lettem én, meglepetése költemény, csecsebecse ajándék, melyen meglepem a kávéházi szegleten magam. 32 évem elszerelt, s még havi 200 sose telt, azám, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltőtől koptató szegény legény. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem fura ura. Intelme gyorsan, nyersen ért a nincsen apám versemért. A hont kivont szabjával óvta ellenem, ide idézi szellemem hevét s nevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanár, e féltek én. Gagyog s ragyog. Ha örül Horger Antal úr, hogy költünk nem nyelvtan tanul, sekély ekély. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon tanítani. Kettes sorszámmal Kopasz Blanka következik. József Attila, a Dunánál. A lakodópart alsó körén ültem, néztem, hogy úszik el a dinnyei. Alig hallottam, sorsommal merültem, hogy fecseg a felszín, hallgatom én. Mint a szívemből folyt volna tova, zavaros, bőt és nagy volt a Duna. Mert az izmokkal dolgozik az ember. Reszel, kalapál, vályagot vett, ás. Úgy pattant, úgy feszült, úgy elnyedett el. Minden hullám és minden mozdulás. S mint édesanyám ringatott mesélt. S most a város minden szennyesít. És elkezdett az esőt cseperészni. De mintha mindegy volna, el is állt. És mégis, mint aki barlangból nézi a hosszú esőt. Néztem a határt. Egykedvű, örök esőmódra hult. Szintelenül, nyílt arka volt a múlt. A Duna csak folyt, és mint a termékeny, másra gondolva anyának önén a kisgyermek. Úgy játszoroztak szépen, s nevetgéltek a habok felén. Az idő árján úgy remegtek ők, mint sírköves, dőlöngő temetők. Hármas sorszámmal Zsiga Tiffany következik. József Attila, bús magyar éneke. Száll az ének a mezőnek, esti szellő holló szárján. Valami kis kapott ember énekelget búsan árván. Bolondságról, szerelemről, kora őszről, illó nyárról, s körülötte elterülő néma magyar pusztaságról. Fáj neki a teste, lelke, szívetája, szemegödre. Nem is tudja feltámadni, elpihenne mindörökre. Titokzatos messzeségben Isten keres magyar hangja, régi honát testvéreit, más se tehet csillargatja. Piros kedve pillangó volt, sárba fulladtott Erdélyben, zöld reménye foszlányai,
meghaltak a Felvidéken. Fáj neki a teste, lelke, szíve tája, szenegödre, nem is tudja feltámad-e, elpihenne mindörökre. Nincsen csak egy citerája, húrjai az égig érnek, rajtpengeti balladáit véres könynek, könnyes vérnek. Mámor esték elszállottak, ott vagytak a karsztok alján, s ismeretlen menyasszonya, tört lillog olyan halvány. Fáj neki a teste, lelke, szíve tája, szemegödre, nem is tudja feltámad-e, elpihenne mindörökre. Nem nézi a déli bábot, túl van az már a határon, s elkerül zárt szemét az incselkedő pajkos álom. Hortpitézek sírtájára, hulladdalt és ne felejtsen, s fohászkodik, uram, hazám el egészen ne felejtsen. Fáj neki a teste, lelke, szíve tája, szemegödre, s ha hazáján segíthetne, élne mégis mindörökre. Székely Levente, Tóth Cintia Letícia és Félegyházi Bence jöjjenek a színpadra. József Attila, mama. Már tényleg csak a mamára gondolok, mindig megállva. Nyiporgó kosárban ölében, ment a padlásra, ment serényen. Én még őszinte ember voltam, ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagat ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. Csak ment és teregedett némám, nem szitott, nem is nézett érdem. És a ruhák fényesen suhogva keringtek, szálltak a magasban. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítőt old az égvizében. Ötös sorszámmal Tóth Cintia Letícia következik. József Attila, amit szívedbe rejtesz. Amit szívedbe rejtesz, szemeddel tárd ki azt. Ami szemeddel sejtesz, szíveddel vár ki azt. A szerelemben mondják, belehal a kiér, de úgy kell a boldogság, mint egy falat kenyér. S akiért mind-mind gyermek és anyaölbe vágy, ölnek, ha nem ölelnek, a harctér násziágy. Légy 80 éves, akik pusztítanak, a növekvő, s még vérez, nem millió fiat. Már nincs benned a régen talpat törtövist, és a szívedből szépen kihull a halálod is. Ami szemeddel, ami szívedbe rejtesz, kezeddel fogd meg azt. Ami szemeddel sejtesz, öld vagy csókold meg azt. Hatos sorszámmal Félegyházi Bence következik. József Attila, szeretném, ha vadalmafa lennék. Szeretném, ha vadalmafa lennék, terebélyes vadalmafa. S testemből jól lakhatna minden éhező kisgyermek, árnyaimmal betakarva. Szeretném, ha vadalmafa lennék, s minden egyes árva gyermek, ha keserű könnye pereg, felkeresné, s könnyeivel megöntözni a tövemet. Szeretném, ha vadalmafa lennék, miha majd egykor kiszárad, és a télapó kivágat, lamjaival felszárítná, könnyeit a hús árváknak. S ha csak ugyan vadalmafa lennék, volna öröm a földön, sehol semmi bú, szenvedés, és a mosolygó fejeket nem bántaná az elköltözés. A harmadik korcsoport következik, a 7.-8. osztályos tanulók. Kérem, hogy jöjjön a színpadra Tódi Amanda, Varga Petra és Gecse Lilla. József Attila, talán eltűnök hirtelen. Talán eltűnök hirtelen, akár az erdőben a vadnyom. Elpazaroltam mindenem,
amiről számot kéne adni. Már bimbós gyermek testemet szemmaró füstön szárítottam. Bánat szedi szét eszemet, ha megtudom, mire jutottam. Korán várta belém fogát a vágy, mely idegenbe tévedt. Most rezge meg bánás fogát, várhattam volna még 10 évet. Dacból sem fogtam föl soha értelmét az anyai szónak. Majd árva lettem, mostoha, s kiröhögtem az oktatómat. Ifjúságom, e zöld vadon szabadnak hittem és öröknek, és most könnyezve hallgatom a száraz ágak, hogy zörögnek. Kettes sorszámmal Varga Petra következik. József Attila, tiszta szívvel. Nincsen apám, se anya, se istenem, se hazám. Se bölcsőm, se szemfelőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszem, már se sokat, se keveset. 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög veszi meg. Tiszta szívvel betörök, ha kell, embert is ölök. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elfönnek. S halált hozó fűterem, gyönyörű szép szívemen. Hármas sorszáma a Gecserilla következik. József Attila, kései sirató. 36 fokos lázban égek mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágyúszi tájból és sok kedves nőből próbálok összeállítani téged, de nem futja már, látom az időből. A tömény tűz eléget. Utoljára szabad szállásra mentem, a hadak vége volt, és ez összekuszálódott Budapesten. Kenyér nélkül üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztben, hoztam krumplit, a zsákban köles volt már. Neked én konok, csirkét is szereztem, s te már sehol sem voltál. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad, édes emlőd, s magad. Vigasztaltad fiat, és pirongattad, s lamcsalárt, hazug volt kedves szavad. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra szentem. Most zsíros nyilkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, de vacsorádat hoztad el, kértem én. Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem lenni igyekszel, s mindent elrontsz, te árnyék. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nőki csal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből jajongva szült eleven hitedet. Cigány vagy, amit adtál hízelegve, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kér káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém. A legenda oda. A gyermek, aki csüng anyja szerelmén, észreveszi, hogy milyen ostoba.
Kit anya szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. Rozsinát kérem, hogy jöjjön. József Attila, levegőt. Kitiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé mered. A gyepré éppen nagy csötétség szállott, mint bársony felmeteg, és lábam alatt forogtak. Ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek. Fürkészve, körbe gugoltak a bokrok a város terenére. Az őszi szél köztük vigyázva botlott. A hűvös telemény a lámpák felé lesett gyerekfóval, vadkácsariát hápogva a túlva, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, nem törhet. Kér, e tájolja elhagyott. S ínváratlan előbukkant egy férfi, de tovább aktarott. Utána néztem. Kifoszthatna engem, hisz védekezni nincsen semmi kedvem. Még nyomorult vagyok. Számon tarthatják, mit telefonoztam. S mikor, miért, kinek. Aktába írják, miről álmodoztam. S azt is, hogy kiért meg. És nem sejthetem, mikor lesz elég ok előkotolni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg. És az országban a törékeny falvak. Anyám ott született. Az eleven jogfájáról lehúltak, mint itt a levelek. S ha rájuk hába felnőtt bal szerencse, mind megcsörrel, hogy nyomorák jelentses, elforrik, szétverek. Ó, én nem így képzeltem el a rendet. Lelkem nem így hangos. Nem hittem létet, hogy könnyebben tenkhetek ki alattam is. Sem népet, amely rettek, hogyha választ. Szemét lesütve fondorsan, de választ is vidul, ha dolgoz. Én nem ilyen megképzeltem el a rendet. Pedig hát engemet sokszor nem is tudtam, hogy miért vertek, mint apró gyermeket. Kiugrott volna egy jó szóra nyomban? Én tudtam. Messze anyám. Rokonom van. Ezek idegenek. Felnőttem már, szaporodik fogamban az idegen anyám, mint szívemben a halál. De jogom van, és lélek vagy agyag még nem vagyok, és nem úgy becses az érhám, hogy érett fővel szótlanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem a belsőmből vezérel. Emberek, nem vadak, elmék vagyunk. És míg szívünk vágyat érdel, nem kartot ékadott. Jöjj el, szabadság! Teszülj nekem rendet! Jó szóba roktasd, játszani is enged szép, komoly fiadat. Köszönöm szépen a gyerekeknek a szép versmondást, és megkérném a zsűrit, hogy hozzák meg a döntésüket. Biztosan nem lesz egyszerű dolguk megállapítani az első, második, harmadik helyezettet korcsoportonként, hiszen nagyon szép verseket hallhattunk a gyermekektől, szép előadásmódot is láthattunk. Fogadják sok szeretettel a színpadon a Cigendi Gyermektánc Együttes csoportját. Linyánszki Tamás, Cigendi és Lukai táncait adják elő a gyermekek.
Fogadják sok szeretettel a színpadon a Sárospataki Alapfokú Művészeti Iskola cigándi tagozatának modern tánc csoportját, akik a Folyó című előadást fogják előadni. Nagyon ügyesek voltatok, nagyon színvonalas előadást hallhattunk a mai délután folyamán. Mi szeretnénk megjutalmazni benneteket, és szeretnénk a díjakat kiosztani. Úgyhogy a nevetek elhangzásának sor egy évben legyetek kedvesek, majd fölfállunk a színpadra. A harmadik, negyedik évfolyam emléklapjainak átadásával szeretnénk kezdeni. Megkérném Bányász Biankát, hogy jöjjön fel. Tudja Biankát, szeretném a színpadra szólítani. Balogh Mirát kérném a színpadra. Horváth Zoltánt kérem a színpadra.
cselesek voltunk, mert mindenki kap emléklapot. Kanalas Mihály Levente. Zsiga Lilla Boglárka. Batta Diana Bíborka. Gyártás Attila. Szabó Áron. És Kristóf Pár. És akkor most következnek a harmadik, negyedikes korcsoport helyezettjei. Külön díjban részesül Horváth Zoltán. Harmadik helyezést ért el Balog Mira. Második helyezett lett Tudja Bianca. És a harmadik, negyedikes korcsoportban első helyezett lett Kanalas Mihály Levente. Akkor kérném szépen az ötödik, hatodik évfolyamot, hogy az emléklap átadására. Félegyházi Bence. Tóth Cintia Letícia. Zsiga Tiffany, Székely Levente, Kopasz Blanka és Deák Dóra. Kérném a színpadot. Nem cselezel, Dóri, ismerlek. A magyarankáit adom neked. Az 5.-6. korcsoportba külön díjban részesült Zsiga Tiffany. Harmadik helyezett lett Félegyházi Bence. Második helyezést ért el Kopasz Blanka. És első helyezett lett Deák Dóra. Úgy álljatok a legyeket szívesek, hogy mindenki benne legyen. A 7.-8. évfolyamból emléklapot kap Tódi Amanda, Tamás Dorina, Zsuzsina, Gecse Lilla és Varga Petra. A 7.-8. évfolyamból külön díjban részesül Tódi Amanda,
Harmadik helyezést ért el Varga Petra. Második helyezett lett Tamás Dorina Fuzsina. És kis döccenő után újra kezdve, de annál bőrborzongatóbban első helyezést ért el Gecse Lilla.